Hiszed-e azt, hogy Jézus Krisztusnak, az Isten fiának kereszthalála és feltámadása által meglettek bocsátva, megvallott bűneid, és Isten gyermeke vagy? Kisgyerekkorom óta gyülekezetbe jártam a szüleimmel és a családdal együtt. Igazából nekem a Jézus ismeretem az így gyerekkoromig nyúlik vissza. Jártam ilyen iskolai hittanórákra. És ismertem már az Urat gyermekkorom óta. A valódi Jézusról nekem nem beszélt senki. Én nem ismertem akkor Jézust és Jézus szeretetét igazán. Abban az állapotomban egyáltalán nem éreztem ezt, hogy én boldog vagyok. Felnőtt emberként bibliaolvasás révén jutottam el oda, hogy megismerjem az Urat jobban, tudjam, hogy ki ő. Elég jól alakultak a fiatalkori éveim, szakmámban, képzőművészetben voltak sikereim, és akkor jött a sátán, és ott kezembe adta az alkoholt. 98-ban került az életem egy olyan mélypontra, amikor felkiáltottam az Istenhez, hogy hát tényleg Istenem, hogyha most te létezel, akkor gyere és segítsél rajtam. Nagyon sok próbát kaptunk Istentől, levitt mélységekbe is, mind a gyereknevelésben és mind a házasságban, de ő megígérte ezen az igén keresztül, hogy ő velem van. Nem a pokol szélén álltam, hanem nyakig voltam a pokolban. Aztán egy mélypont az életemben, körülbelül ez rá egy évre. Egy tényleg komoly mélypont. És hát olyan mélypontokra kerültem már, hogy úgy határoztam, hogy én többször is, hogy eldobom az életemet, és nem akarok tovább élni. Úr ismét megszólított, és kegyelemmel ajándékozott meg nem érdemelt sok-sok kegyelemmel. Akarod-e Jézus Krisztust, mint életed urát követni, és hűséggel, engedelmes szívvel neki élni, szolgálni őt hátralévő egész életedben? Akkor az első tanítás, amikor itt voltam, az arról szólt, hogy Jézus szeret téged, és hogy hogyan. Hát nekem az teljesen újdonság volt, és olyan öröm volt, hogy tényleg ez így van. Mindig kaptam itt közöttetek újat, szeretetet, olyan dolgokat, amit életemben soha nem kaptam, és mindig közelebb került hozzám a Jóisten. Fogadtam el Jézus Krisztus személyes megváltómnak, és Krisztusban békességet leltem. Az Úr folyamatosan formált, és tényleg tanított, a tanítások a szívemhez értek, és értettem is őket, és azt is értettem, hogy kell vinni ezt a hétköznapi életbe, tényleg így gyakorlatba. 2 éve ide az Úr elvezetett bennünket, szeretetvágy gyülekezetbe. Itt jól érezzük magunkat, Istentől békességet kaptunk, lelki otthonra találtunk. Nagyon sok áldással áraszt el minket. Hálás vagyok, hogy itt lehetek, és elmondhatom az érzéseimet és a gondolataimat. Egyáltalán azért is hálás vagyok, hogy vannak érzéseim. És itt el is szeretném mondani a legújabb áldását, hogy egy újabb élettel ajándékozott meg bennünket. Az az ige jutott eszembe, hogy ketten vannak a malomban, és az egyiket elragadja, azon a másik. Mondom, én nem akarok ebből kimaradni.
akkor ez a felismerés, hogy tényleg engem akkor újjászült az Isten és Jézus kegyelme által, és ez hatalmas öröm volt. Mert én tudom, hogy az én megváltóm él. Afelé mentem, mondom, szakadt az eső, meg minden, de akkora öröm volt bennem, hogy ott énekeltem, meg sikoltoztam a motoron. Jutottam odáig, hogy Jézus Krisztus Isten fiát ezt megtette, akkor én miért ne tenném meg? Szóval ezek csodálatos ajándékok, és hát azóta is kapom én sorba ezeket az ajándékokat. És hát nagyon hálás vagyok én ezért, hogy itt lehetek köztetek, és hogy ezt elmondhattam. Úgy döntöttem, hogy az életemnek azt a verzióját szeretném élni, amit Isten eltervezett nekem, mert biztos voltam benne, hogy az jó. És ez a döntés pedig, hogy így meghoztam, ezt Istennel és Istenért hoztam meg, mert tudom, hogy ez engedelmesség Istennek, és ez kedves Istennek. Amit az életemben az Isten elvégzett, az azért legyen dicsőség mindenért neki. Köszönöm. Vallod-e, hogy azért merítkezel be, mert felismerted személyesen, hogy szükséged volt a megváltásra, és a bemerítkezéssel kifejezed, hogy meghaltál régi életednek, és feltámadsz egy új, földi életed végéig Jézus Krisztus uralma alatt levő életre? Szeretett testvérem, én most bemerítelek téged a te kérésedre, hited vallomására, az Atyának, a Fiúnak és a Szent Szellemnek a nevében. Ámen. Van, aki lecsendesíti a tenger vizét. Van egy nép, de győzelemre vezeti népét. Mindig győztes leszel, mert karja felemel, szellemed az élet.
győztes leszel. Ha életeden át Istenedre nézel, győztes leszel. Mert karja felemel, szelleme vezérel, győztes leszel. Ha életeden át Istenedre nézel, mindig győztes leszel. Szabad legyen kardom, igét pajzsom és páncélom, Krisztussal oldalunkon mindig győzni fogunk. Mindig győztes leszel, mert karja felemel, szelleme vezérel, győztes leszel. Ha életeden át Istenedre nézel, győztes leszel. Mert karja felemel, szelleme vezérel, győztes leszel. Ha életeden át Istenedre nézel, győztes leszel. Mert karja felemel, szelleme vezérel, győztes leszel. Ha életeden át Istenedre nézel, mindig győztes.